Az erdővidéki szénbányászat egyik utolsó munkálata az tulajdonképpen a Felsőrákos és Barót közös határában lévő felszíni lignitfejtő volt. Ebben a szenet fedő szürke márgákban, galambszürke sárnak szokták az itteniek nevezni, találták meg. Egyébként a környéken, a környék fejtőiben általában ismert masztodonnak, amit gumósfogú őselefántként kapunk meg az őslénytanban, egy eléggé meglepően éppen megmaradt csontmaradványait. Ez egy 3,5-4 métert meghaladó növényevő volt, körülbelül a pleisztocén korszaknak a végén tűntek el a jégkorszakkal, mert ez egy termofil, meleget szerető állat volt, körülbelül így nézett ki, mint ahogy ez a szép nagy illusztráció bemutatja. Itt találták meg Erdővidéken, hát itt az Erdővidék Múzeumának az állagában mutatják. Talán székelyföldi viszonylatban elmondhatjuk azt, hogy egyedi, ami a megtartását illeti. Tulajdonképpen maga az épület is védett épület, de nem a természet által adott értékei miatt, hanem Baróti Szabó Dávid szülőháza állt ennek a háznak a helyén. Erdővidék Múzeumában van egy különleges kiállítás, az országban egyedülálló, egy ólomkatona kiállítás. Az a címe, hogy Miniatűr történelem, Erdély története az őskortól a II. Világháborúig. Ezt 9 éve kezdtük el ezt a kiállítást létrehozni és gyarapítani. Évről évre hozzáteszünk egy történelmi jelenetet. Homoki Gyula szentendrei modellkészítő munkája, mindez, amit itt láthatunk. Tematikusan próbáltuk elrendezni ezt a kiállítást. Ebben a teremben, ahol vagyunk, ez a 48-as terem, 1848-49-es események vannak megjelenítve. Van egy fejedelemségkori Erdély története, és van egy ókori és középkori jeleneteket bemutató terem. Nagy érték ennek a kiállításnak a szemléltetés módja mellett, hogy kézi munka, tehát igaz, hogy a figurákat azokat a világ különböző sarkaiból, ilyen hobbi boltokból vásárolja a készítő, viszont ezek ilyen nyers figurák, és ezeket mind ecsettel kifesti, és a Homoki Gyula érdeme, hogy ilyenképpen elrendezi a terepasztalon a figurákat, illetve hát ilyen szép csata jelenetekben rendezi őket. Ebben az évben fogják ünnepelni Barót fennállásának 800 esztendős évfordulóját, s mint ilyen Miklósvárral együtt Erdővidék legrégebbi települései, azért, mert a többi falukat csak mind 1332-ben, tehát 100 évvel később említik a pápai, a római katolikus pápai dézsmák regisztrumában. Tehát ez a két legrégebbi települése Erdővidéknek. Itt született Baróti Szabó Dávid, aki a Baróti nevét mindig előnévként használta, ma rendes neve csak Szabó Dávid volt. A modern magyar verselésnek az atya
vagyis a hexaméteres verselésnek az apja, akinek egyik leghíresebb verse volt az Öreg Diófához című vers, amelyikben elmondta, hogy lehet akármilyen vén egy fa, ha a féreg bekerül a fába, az addig rágja a gyökerét, ami kidől. Érted már? Ezt ma is el lehet az Öreg Diófa nevű című versét Baróti Szabó Dávidnak szavolni, ha van olyan, aki megérti a mai üzenetét ennek. A másik jeles szülöttje Gál Mózes, aki a pedagógiai szemlének volt a főszerkesztője Budapesten, a magyar közművelődésinek egyik jeles elődje volt, de itt született, a házának a helyét is ismerik már, és annyi tudományos és nevelő jellegű tanulmányt írt, hogy ő adta a nevét a Baróti Közművelődési Egyesületnek. Baróton bármit csinálnak, szerveznek, előadást, szoboravatást, bármit, ezt mind a Közművelődési Egyesületnek a nevében csinálják. A központjában láthatjuk Barótnak a római katolikus templomot. Még egyszer jelzem, hogy Baróton és Miklósváron van a két legrégebbi római katolikus temploma a vidéknek. A központban pont a római katolikus templommal szemben van a megmosdatott 3 bányász munkást ábrázoló szoborcsoporttal egy darabig a túlfűtött demokratikus megyei vezetés és baróti vezetés el akarta távolítani Barót központjából a bányászobrot, Erdővidék régi bányászai fölháborodtak, és szárnyra kelt egy olyan vélemény, hogy azt próbálják meg elvinni. Ezért megmosdatták a 3, gyönyörű hófehér márvány szobor, és most is ott áll. Én pedig vagyok Barót első díszpolgára, akit azért neveztek díszpolgárnak, mert 1973-ban én írtam meg Erdővidék első művelődési és turisztikai tanulmányát.